Még egy vendég, és magamra nyitom a gázt. Tessék! A Mézga család talán minden idők legsikeresebb magyar rajzfilmsorozatának összefoglaló megnevezése, aminek humora, tanulsága és sok-sok aranyköpése a mai napig örökzöld sláger mindenki számára. A sorozat ugyanakkor nem csupán felhőtlen szórakozás a nézők számára, hanem nagyon fontos kordokumentum, ami kissé árnyaltan mutatja be a Kádár korszak hétköznapjait is. Tartsatok velem, és ismerjétek meg a Mézga család történelmi hátterét. A Mézga család ötlete még az 1960-as évek közepén született meg, a magyar televízió megrendelésére azonban a tévé csak a gyártási költségek kétharmadát akarta csupán kifizetni, így a sorozat tervezett első évadában mindössze 4 rész készült el, amik 24 percesek lettek. Bacsó Zoltán operatőr a következőképp emlékezett vissza a munkálatokra. 1967-68-ban indult meg egy nagyszabású fejlesztési folyamat, akkor kezdtünk dolgozni a Mézgán. A sorozatfilmek arra nagyon jók voltak, hogy az ember olyan manuális gyakorlatot szerzett, ami később elengedhetetlen volt. A Mézgánnál például 120 méter is lejött egy nap alatt a gépről, és 3 műszakban dolgoztunk. Ez az időszak már csak azért is volt örvendetes, mivel a magyar televízió berkein belül személyi változások történtek, az 1968-ban meghirdetett új gazdasági mechanizmus szellemében, amit Nyers Dezső koordinált. Kádár János és az akkori politikai elit fontosnak tartotta, hogy a gazdaság működésében olyan engedményeket tegyenek, amik minden téren lehetőséget adnak az anyagi bővülésre a háztartásokban. Ennek a politikai, gazdasági folyamatnak egy meghatározó műsora lett a Magyarázom a mechanizmust, aminek kulcsfontosságú rajzfilmfigurája lett Dr. Agy, aki elmagyarázta, hogy mi hogyan működik és változik az ország életében. A 10 részes sorozatot a Pannónia Filmstúdió gyártotta le a magyar televízió megbízásából, és már ekkor több okból európai színvonalúnak nevezték a stúdió munkáját. Bacsó Zoltán operatőr visszaemlékezése azért is jelentős, mivel 1967-ben még elavult eszközökkel dolgoztak a stúdióban animációkészítés terén, de rá egy évre olyan korszerűsítések mentek végbe a stúdióban az új gazdasági mechanizmus fokozásáért, hogy az új eszközök és módszerek kiteljesítésének zászlós hajója a Mézga családról szóló rajzfilmsorozat lett. Ebben a változásban szerepet játszott a Magyar Rádió és Televízió alelnökségének váltása is 1968-ban. Pécsi Ferenc alelnöksége alatt ugyanis nem csak a Magyarázom a mechanizmust volt a legnagyobb újítás, de mellette olyan szórakoztató tartalmak is megjelentek Magyarország akkori egyetlen televíziós csatornáján, ami az ideológiailag el nem kötelezett nézők számára is élvezhetővé vált. Azért, hogy ezeket megfelelően szét lehessen osztani több napra, ezért a hét 5 napja helyett a hét 6 napján volt már tévéadás. Az angol száz nyelvterületről hozott krimi történetek és komédiák mellett egyre több kulturális műsort adtak le, és megkezdődött a magyar tévéjátékgyártás, amit magyar rajzfilmsorozatok, animációs sorozatok készítésével is tarkítottak. A Mézga család projektje ebből a szempontból azért is volt különleges, mert a Nepp József által írt forgatókönyv alapján azonnal elfogadták az ötletet még az 1960-as évek közepén, a humoros nyelvezetének megalkotásával pedig Romhányi József írót bízták meg, de az alkotási folyamatban Ternovszky Béla is kivette a részét. A rajzok azért számítottak formabontónak, ami a Mézga sorozatot illeti, mert Macskási Gyula magyar rajzfilmrendező korábbi főiskolai növendékei vettek részt annak megalkotásában, és egy új szemlélet tükrében készítették el a rajzokat, ami meghatározta évtizedekre a magyar rajzfilmgyártás alapját. Elsődleges szempont lett a rajzokba öltöztetett intellektuális karikatúra, a humor. Ebből a képzőkörből került ki Nepp József, Gémes József, Rihli Zsolt, Dargai Attila, Kovásznai Gábor, Szoboszlai Péter, Reisenbüchler Sándor, valamint Jankovics Marcell. 1968-ban zajlott az Annecy Filmfesztivál, ahova hivatalos volt Macskási Gyula magyar rajzfilmrendező, akire a mai napig a magyar rajzfilm atyjaként gondolnak. Macskási ott ismerte meg Georges de la Grandière francia producert, aki meghalva a Mézga család ötletét, Budapesten megnézhette az eddigi epizódokat. Annyira tetszett neki a sci-fi kaland és helyzetkomédia egyvelege,
hogy kiegészítette a hiányzó összeget, amit a magyar televízió eddig nem akart. Így készült el a Pannónia Filmstúdióban a teljes sorozat, aminek a címe a következő lett. Üzenet a jövőből. A Mézga család különös kalandjai. A sorozatot rendezte Nepp József, írta Nepp József és Romhányi József, zeneszerző Deák Tamás, operatőr Bacsó Zoltán, Klaus Alfréd, Nagy Csaba, vágó Cipauer János. Matolcsi György stúdióvezető elképzelése alapján készült el a sorozat. A cél az volt, hogy egy családtörténeten keresztül lehessen bemutatni szórakoztató történeteket, amin a gyerekektől a felnőttekig mindenki jókat derül. Tehát valójában nem gyerekmesének készült, ezért is volt, hogy nem este, hanem főműsoridőben adták le. A korszak híres színművészei mellett mellékszerepekben felbukkantak a korábbi Ki mit tud nevű televíziós vetélkedő műsor legkiválóbbjai, mint például az 1962-ben nagy közönség előtt fellépő Kern András, vagy az 1965-ben országos sikert szerző harangozó Teri énekesnő. A történet alapcselekményébe beletartozik, hogy Mézga Géza egy lakásban él feleségével, Paulával és 2 gyermekével, Krisztával és Aladárral. Géza tipikusan az a családapa, aki lehetőleg szeretné kihasználni azt a csekély énidejét otthon, hogy próbál nem tudomást venni a többiek óhajáról egészen addig, míg a többiek nyaggatni nem kezdik, főleg a felesége, hogy csináljon már valamit. Kissé együgyű és naív figura, aki nem igazán próbálja megérteni, hogy a világ körülötte mennyire változik. Az első sorozatban ez abban mutatkozik meg, hogy a fia, Aladár egy otthoni kísérlet folytán a rádióból csinál egy adóvevő készüléket, amivel el tudják érni egy 30. századi leszármazottjukat, MZ per X-et. Mézga Gézáné Rezovics Paula, egy gondoskodó édesanyja, aki képes rettenetesen aggódni a gyermekeiért. Gézának rendszeresen panaszkodik, hogy valami soha nem elég jó, és a férje sem tudja ezt neki megoldani. Ha Géza valamit elhibáz, elront, akkor rendszeresen szídja őt mindenki előtt. Az első sorozatnak ez is az apropója, hogy Géza távoli leszármazottjától próbál jövőbeli segítséget kérni a jelen hétköznapi problémáinak megoldásához. Paula egyébként a család pénzügyeit is intézi, mellette pedig fontos róla tudni, hogy egy Balaton környéki faluból származik, Mézga Kriszta a család nagyobbik gyereke, aki rendszeresen vihog és igazi lázadó figura. A legtöbb szituációban hamar felfedi magáról, hogy butácska, ugyanakkor nagyon szellemes kijelentései vannak bizonyos helyzetekben, amiken csak ő nevet általában. Ha valami nem úgy történik, ahogy ő szeretné, esetleg az öccse, Aladár űz belőle tréfát, akkor a szüleit próbálja hisztérikus kérleléssel ráuszítani a testvérére. Kriszta tűzzel vassal ellene van a normáknak, és jobban leköti őt mindaz, amit nem várnak el tőle. Ő gyakorlatilag a populáris kultúra megtestesítője a sorozatban. Mézga Aladár a csoda gyerek a familiában. Apja régi személyes tárgyaiból, elektronikai eszközeiből bármit tud szinte barkácsolni magának, és nem riad vissza attól sem, hogy saját találmányokat hozzon létre. Kriszta rendkívül butának gondolja az öccsét, de Aladár valójában az, aki a nővérének a háziát segít megcsinálni. MZ pedig nem más, mint Mézga Géza köbük unokája a 30. századból, akivel a sorozatban sikeresen felveszik a kapcsolatot. Teljes neve Mézga Törve X-el, de Géza csak öcsinek becézi őt. Öcsi, mivel új magyar nyelven beszél, ezért Géza és Aladár beszédét csak egy gép segítségével tudja megérteni, az időkibővítővel, és minden ajándékot, amit küld, fénypostával juttatja el a családhoz, ami általában betöri Aladár szobájában az ablakot időn és téren át, amint megérkezik a jövőből. MZ per X Rákszmiktorvárban lakik, vagyis a Rákosszentmihályi toronyvárosban, ami Gézáék idejében Budapest 16. kerületéhez tartozott. Dr. Máris Márton Ottokár, vagyis Máris szomszéd Mézgáék szomszédja. Régész és főiskolai tanára foglalkozása, mellette számos idegen nyelvet is beszél. Ha valamilyen nincs a háztartásban Gézáéknak, akkor hozzáfordulnak segítségért, ami számára rendkívül idegesítő és zavaró dolog. Goromba és zsémbes viselkedésével időnként magára haragítja a családot. Ebben a sorozatban továbbá megismerjük a család 2 háziállatát, Blökit a kutyát, akit Aladár földelésként használ az adóvevő rádióhoz, amivel üzen a jövőbe. A macskát Maffiának hívják, azonban a sorozat főcímdalában Cicusnak nevezik, ahogy a rajzfilm sorozat könyvadaptációjában Romhányi József, a történet társírója, szintén így hívja nevén a macskát. A sorozatok cselekményében nem mennék mélyebben bele,
Ugyanakkor, mint kordokumentumokat érdemes alaposabban szemügyre venni. Akkor ezt egy kicsit vizsgáljuk is meg, milyen fontos társadalmi jelei vannak a sorozatoknak, bármennyire is anakronisztikus olykor a cselekmény. Az üzenet a jövőből a Mézga család különös kalandjaiban a következőkre figyelhetünk fel. Alapvetően a lakás és annak bútorozottsága abszolút az 1960-as évek végét mutatja be. Kapásból a Távszerviz című részben, amikor elromlik a család televíziója, Paula és Krista bekéreckednek Máris szomszédhoz, hogy hadd nézzék nála a tévét, amíg Géza megszerelteti azt. A Kádár rendszerben egyáltalán nem volt az 1960-as, 70-es években elterjedt dolog a televízió. Általában egy tömbházban vagy egy vidéki utcában, ha valakinek volt olyanja, akkor hozzákéreckedtek be a szomszédok, ha kíváncsiak voltak egy magyar televíziós közvetítésre, műsorra. Ez volt a korszak kényszerből kialakult közösségi programja, ha úgy tetszik. Ennek kifigurázása az, amikor Máris szinte valamennyi szomszédot beszuszakolja egy kicsi helyiségbe, ahol próbálják nézni a tévét egymáson, mint a heringek. Sajnos, szomszéd úr, ezzel a pocakkal legfeljebb az adáshibánál láthatom vendégül. Mézgáék a valóságkép sugárzóval elkezdik nézni a tévéadást, amin hírolvasást láthatunk. A tévébemondó hangja Egressy István, a Magyar Rádió bemondója, valamint a Magyar Televízió hírbemondója volt egészen 1983-ig. A feltűnő énekesnő neve Cinke Panni, akit Romhányiék szándékosan Cinka Pannáról, a magyar cigányzene történelmének legendás alakjáról neveztek el. A hangja harangozó Teri, a Kádár korszak egyik legismertebb énekesnője volt. A jelenetben a Sose fájjon a fejed című dalt énekli, ami az 1968-as Táncdalfesztivál nagy slágere volt. Erdő mellett laktunk sokáig. A Csodabogyó című részben derül ki, hogy Mézga Géza egy állami vállalatnál dolgozik, és meghívta vacsorára a főnökét, a vezérigazgatót is, Paula rokonai, Oszkár bácsi és Józsa néni mellé. Oszkár bácsi hangja Markos József, vagyis Alfonzó volt, a híres artista, színész és humorista. Virág helyett díszes palack, kecskeméti putykös barack. Költő veszett el benne. Szerintem inkább egy rablógyilkos. Az Autó tortúra című részben Gézáék autóval akartak eljutni egy lakodalomba, amit Paula rokonai tartottak egy Balaton melletti kis faluban, ahonnan a családanya származik. Az autó viszont egyáltalán nem egy új darab, kurblival kell feltekerni, hogy egyáltalán a motorgyújtást kapjon és el tudjon indulni. Ebből már sejtjük, hogy a Mézga család éppen hogy kijönnek abból a fizetésből, amit Géza hazavisz, és nem telik új autóra. Az 1960-as években Magyarország utcaképében, habár már jelentek meg keleti blokkbeli új autók, ezeknek az átvételére is éveket kellett várni, mire valaki eljut odáig, hogy a félretett pénzéből új autót vehessen. Nagyon sok esetben előfordult, hogy 30-40 éves autókkal közlekedtek a magyarok, főleg vidéken. Nem volt új keletű dolog, hogy az utakon feltűnt egy régebbi Volkswagen bogár, vagy egy Fiat Topolino, vagy hasonló korabeli kocsi, csak még elavultabb technikával, pont mint Mézgáék kocsija. Az epizódban jeleket találunk arról is, hogy mekkora a kontraszt a nagyváros és a vidék között. Míg Gézáék a korszakra jellemző városi öltözékekben mutatkoznak, főleg Géza felmás cipőivel, addig Keszerakoncán mindenki a magyar paraszti világból ismert viseletben, népviseletben tűnik fel a lakodalomban, sőt a magyar folklór alapján meghatározott lakodalmi szerepeket is láthatjuk megelevenedni. A kulturális különbségek és a vidéki városi életmód szembenállása a Kádár korszakban töretlenül fennállt, ami részben annak is volt betudható, hogy a falubeliek a kollektivizálás és a korábbi padlássöprések elszenvedőiként nem egy követ fújtak a városi iparosokkal, vagy éppen az értelmiségiekkel. Ők nem feltétlen értették sértettségeiket, amiket a korszakban nem mondhattak el, hogy az állam kifosztotta őket. Ha a közvetlen rokonságból valaki a városba tudott menni dolgozni, nyilván örültek a sikernek, azonban gyakori sérelem volt, hogy a városba költözött rokon ritkán járt vissza vidékre, vagy hírt is alig tudott magáról adni. Innentől jogos sérelem, hogy vajon érdemes-e családi ünnepségekre meghívni az illetőt, hát ha még osztozik azoknak az életmódjával, akik odafenn egy tolvonással döntöttek, földbirtokos gazdák millióiról. A szembenállás másik társadalmi oka, hogy a vidék, ipar és logisztika közlekedés tekintetében messze elmaradottabb volt a városokhoz képest. Ezt a szakadékot a rendszerváltás óta törekedtek a magyar kormányok leküzdeni más és más szempontokat figyelembe véve. Mondtam, hogy ne is hívjuk őket! Egyébként amikor Gézáék áthajtanak a Balatonon, felcsendül egy ismerős dal.
Egy népszerű szovjet mesének a nyitánya ez, ami a Nu Pagadi, vagyis a No megállj csak címet kapta. Kevesen tudják, de ezt a zenét valójában Deák Tamás szerezte, és Vízi sí a neve. Géza! Behajtasz a Balatonba? Legalább lehűl a motor. A Robotdirektor epizódban Aladár már egyre több zseppénzre valót kér Gézától a jövőből kapott takarítórobot utasítgatásáért cserébe. Az 1960-as évek pénzügyi és gazdasági helyzetét jól reprezentálja, ahogy Géza feje egyre jobban telik el a dühtől, amint a fia egyre szemérmetlenebb és nagyobb forintokat próbál az apjáról leakasztani. Az Imbolygó című részben Máris szomszéd, mivel Párizsba készült utazni 2 hétre, mint régész és főiskolai tanár, ezért visszakérte Mézgáéktól a francia szótárát. A por nem az enyém, azt visszaszolgáltatom. Ez az első alkalom, hogy a külföldre utazás mint téma felmerül a sorozatban, és Paula sérelmezi is, hogy nem viszi Géza őket sehova. A történetben Mézgáék MZ-től egy űrhajót kapnak ajándékba, amivel egy másik bolygót látogathattak meg, azonban a család a negatív élmények tükrében nem igazán akarnak innentől utazni az ország határain túlra. Ezért viszont már egy burkolt propagandának is megfelel, hiszen a külföldre utazás a Kádár rendszerben útlevéllel történt meg. Akinek piros útlevele volt, azzal a keleti blokk országaiba lehetett utazni megfelelően átvilágított körülmények között. Kék útlevéllel lehetett egyedül nyugati országokba utazni, amit viszont csak úgy nem lehetett megkapni. Ha az ember igényelt is ilyet, nem biztos, hogy engedélyezték számára. Akinek ilyenje volt, az vagy az állampárt vezetőségébe tartozott, vagy az egyik tagjával jó viszonyt ápolt. Ha több embernek igényeltek ilyet, például egy családnak, arra odafigyeltek Kádárék, hogy ne kapjon mindenki ilyen kék útlevelet, vagyis az igénylőknek legyen oka a külföldre utazás után haza is térni Magyarországra, hiszen sokan azért igényelték ezt a dokumentumot, hogy emigráljanak, disszidáljanak az országból. Ebben az esetben Máris szomszéd, mint befolyásos értelmiségi megtehette, hogy Párizsba utazik a munkája miatt, de a történet tanulsága alapján morálisan is megkérdőjelezhetővé vált, hogy Máris számára vajon biztonságos-e, ha ő csak úgy elutazik Franciaországba magyarként. Az Időkibővítő című részben, amikor Gézáék egy várlátogatáson régi pénzérméket találnak, az őr figyelmezteti őket, hogy ez lopásnak minősül, és ezek akkora értéket képviselnek, amiket bűnözők már legutóbb értékesítettek a fekete piacon. A beszélgetés közben derül ki az őrről, hogy ő egy nyugállományban levő ítéletvégrehajtó, vagyis egy nyugdíjas hóhér. A Kádár korszakbeli Magyarországon ugyanis még volt halálbüntetés, és azt egy szakavatott ítéletvégrehajtónak kellett megtennie. A Mézga család ebben a részben visszautazik a múltba, hogy II. Béla magyar király korában szerezzék meg a pénzérméket, azonban az ómagyar nyelven beszélő várúr és az ispánja ki akarja végezni Gézát és Paulát. Amint a gép visszavitte őket a jelenbe, megint belebotlottak az őrbe, aki kikergette őket a várból. Az Akerkiter című epizódban Géza a jövőbeli gépezettel, az Akerkiterrel bárkit rá tudott venni arra, hogy azt csinálja, amit ő akar. Rávette a főnökét, hogy léptesse elő és béremelést is adjon neki, majd megkapta a vállalat autóját a sofőrrel együtt, és elvitette magát arra a meccsre, amire az igazgatónak volt jegye. Az igazgató egyébként az irodájában egy totószelvényt töltött ki, amikor Géza benyitott hozzá. A dolog érdekessége, hogy a szerencsejáték népszerűsége igazán a Kádár korszakban ugrik egy hatalmasat, ezzel is igyekezték a rendszer életszínvonal emelkedését bebiztosítani, hogy az emberek előtt legyen egy lehetőség, amivel hirtelen nagyobb pénzösszeg ütheti a markukat. Természetesen mindezt állami vállalaton keresztül biztosították. A TCF húsos foci mérkőzést is megfigyelhettük, ahogyan Géza fogad a szurkolókkal és megnyereti a húsos csapattal a meccset. A labdarúgó mérkőzést az alkotók itt eredetileg a Fradi és a Vasas viaskodásáról mintázták, ennek gyakorlatilag a paródiája. A szurkolók támadó viselkedése is innen eredt a korszakból, amit Mézga Géza úgy élt meg, hogy a megnyert pénz mellé egy kiadós verést is kapott, miközben lekergették a lelátóról és hazaárulónak nevezték. Az Operett Színháznál rávette az igazgatót, hogy a betegeskedő színész helyére ő kerülhessen, és ő alakíthassa a Csárdás királynő című operett musicalben Cauciano Bóni grófot. A Góliát Fólia című rész viszont egy merőben más szemszögből közelíti meg a Mézga család anyagi helyzetét. Kiderül, hogy Budapest külterületén van ugyanis a famíliának egy telke, ahol gyümölcsfák várnak arra, hogy leszüreteljék őket.
A Kádár korszakban az már nagy dolognak számított, ha valakinek a lakóingatlanán kívül más egyéb ingatlana, telke van. Ebben a részben nem csak a telek ténye merül fel, de az is, hogy Gézáék annyira lusták vagy épp nem érnek rá, hogy egyszerűen nincs, aki művelje a telket, ráadásul megszaporodtak a kártevők is a gyümölcsösben. A Mézga család tagjai tehát, ha pénzügyileg tudatosabbak lennének, vagy tudatosabb tervezői lennének az életüknek, akkor nem kellene folyton kölcsönkérniük Máris szomszédtól, és még a telekről is tudnának rendszerességgel születelni. Joggal is merül fel a kérdés, hogy de hát Gézáéknak mégis miért lehet telke, ha mindent államosítottak. Nos, amikor Gézáék Márisnak akarják a leszületelt termést eladni, na ott van a válasz. Az 1968-as új gazdasági mechanizmus hatására ugyanis általánosan elfogadottá vált a háztáji gazdálkodás. Vagyis a saját kis telkeden azt termeltél szinte, amit akartál, és dolgozhattál rajta munkaidőn kívül, és a termést eladhattad jó pénzért. A Láthatatlanok című részben egy tabudöntögető téma került elő, mégpedig, hogy a szülőktől titkolva Aladár és a barátja Csutka Géza szivarjait meglovasítva dohányoznak. Ez az általános hozzáállása a gyerekeknek, hogy minél hamarabb felnőttekként akarnak viselkedni, mióta világ a világ, jelen volt a történelemben, csupán ez azért érdekes, mert a Kádár korszakban erről mernek is beszélni egy televíziós rajzfilmben, mégpedig úgy, hogy a gyerekeket nem látjuk, csak a szivart, amit láthatatlanul szívnak éppen. Az Alfa Beta című epizód már csak azért is különleges, mert Krisztáról itt derül ki, hogy egy pinceklubban egy beat zenekar énekese, és gitáron kíséri Géza főnökének a fia. Mézga Géza javaslatára egy TS-ben, vagyis egy termelőszövetkezeti mintagazdaságban tartják a következő koncertet, azt remélve, hogy a tehenek tejhozama a kellemes zenétől majd megtöbbszöröződik. A zenekar dalait egyébként az 1962-ben létrejött Express együttes adta elő, azonban a zenekar tagjai inkább tánczenében mozognak. A Maglak című utolsó részben, amikor Géza főnöke meglátja az új házukat, amit a jövőből kaptak, megjegyzi, hogy ilyet csak sikkasztani lehet. Magyarul ekkora házat Kádár János Magyarországán nem lehet építeni, mert az rengeteg pénzbe kerül. Senkinek nincs arra pénze. A kartárs megszólítás pedig azért lényeges, mert a rendszerváltás előtt az értelmiségi munkakörben dolgozók így szólították meg egymást, és 1956 után ez volt az elterjedtebb az elvtárs helyett, ami már politikai megszólításnak számított. Mézga kartárs! Egy ilyen pompás házra valót csak sikkasztani lehet. Jó tréfa, de az igazgató úr nyaralója is megér egy kis kivizsgálást. A sorozat nagy televíziós sikere ellenére a Pannonia Filmstúdió komoly anyagi nehézségekbe ütközött, így nem tudták elkezdeni a tervezett második sorozat elkészítését. Nepi József, a történet írója és társrendezője, az animációs filmkészítők nemzetközi szervezetének tagja lett, így nemzetközi bemutatókon vehetett részt és megismertette a külföldi rajzfilmrendezőkkel és alkotókkal a Mézga család történeteit a 30. századbeli rokonukkal, MZ Perix-szel. Így készült el a második sorozat 1972-ben, a Mézga Aladár különös kalandjai, amit csak 1973-tól kezdtek játszani a televízióban. A történet középpontjába a Mézga család csodagyereke, Aladár került. A munkálatok többsége megint a Pannonia Filmstúdiónál zajlottak, de a kifestést már a Kecskeméti Filmvállalatnál valósították meg. A sorozatot rendezte Nepp József, Ternovszky Béla, társrendezők Gémes József, Jankovics Marcell, Koltai Jenő, Temesi Miklós, írta Nepp József és Romhányi József, zeneszerző Deák Tamás, operatőr Bacsó Zoltán, Kis Lajos, Nagy Csaba, Neményi Mária. A történet fókuszában Aladár éjszakai kalandozásai állnak, amikor is fogja magát és Blökivel, a hirtelen már beszélni tudó kutyájával éjszaka a gumiöntvényből készült űrhajóba szállva, elindul hatalmas űrutazásokra, távoli bolygókat és civilizációkat fedeznek fel közösen. A visszatérő komikum rendszeresen az, hogy Aladár a felfújható űrhajóját egy hegedűtokban tárolja és szódás szifonnal fújja fel. Minden egyes rész valami fontos társadalmi tanulságra próbálja felhívni a figyelmet. A második dimenzióban arra, hogy aki nem akarja, hogy segíts másokon, azon nem tud segíteni, és ha olyan eseményekbe avatkozol bele, amiről úgy gondolod, hogy helyes, az még nem jelenti azt, hogy az lesz a jó döntés. Ahogyan a hozzá nem értő politikai állásfoglalás is. A mesebolygón azt, hogy a problémák elől nem érdemes elvonulni, és a ránk váró feladatot érdemes becsülettel végigcsinálni. A Dili bolygó a cirkuszokban tapasztalt túlzottan bohém viselkedés átültetését mutatja be egy hétköznapi életre. A Masinia című részben Nepp József már korábban ismert irodalmi művekből inspirálódva bemutatta, hogy milyen az, ha az emberiséget leigázzák a gépek. A Musicanta című részben Aladár megismerte a csend fontosságát,
A krimi bolygón olyan társadalommal futnak össze, ahol az emberek a krimi írók szereposztása szerint viselkednek. A Varia című részben a túlzott, folyamatosan erőltetett változás kártékonyságáról esik szó. A Rapidia című epizódban a gyorsan rohanó időre és a pontoság betartására hívja fel a figyelmet a sorozat. A Superbellum arra, hogy két szemben álló szuperhatalom örökös háborúja és fegyverkezése egy bolygó pusztulását tudja okozni. Az Őskorban című epizód talán az egyetlen viszont, ami cenzúrán esett át. Ebben a részben Aladár illetlenül viselkedik az asztalnál, és mérgében gázt ad az űrhajón, amivel véletlenül visszamegy az időben az őskorba, és úgy száll le a földön, hogy aztán illemre tanítson jó pár ősembert. A sorozat könyv változatában Romhányi József leírta, hogy Aladár nem a múltba érkezett, hanem a jövőbe, ahol a civilizáció barbarizálódott vissza a prehisztorikus korszak fejlettségi és értelmi szintjére. Ez pedig egy csúnya jövő üzenete lett volna a szocializmusnak. A Luxuria című epizódban Aladár megtanulja, hogy a lustálkodás nem vezet semmi jóra, és a boldogság kék madarától is tele lesz a hócipője. Hogy a fene enne meg! Megette. A Szirének bolygója című részben Krista a nyári nagy melegben elfürdi az összes vizet és eláztatja a fürdőszobát. A Kádár korszakban ez azért is volt lehetséges, mert aki lakásban élt, annak általányt kellett fizetni a vízhasználatért. Vagyis fix összeget kellett érte fizetni, függetlenül attól, hogy mekkora volt a háztartásnak a vízfogyasztása. A családi házakra ez már nem volt érvényes. Ebben a részben tanulja meg Aladár, hogy nem érdemes mindenben elsőnek lenni, és ezért nem érdemes elzárkózni a többiektől. Az Antivilág című részben egy ellentétesen működő világra kerül Aladár, és onnan sikeresen hazajutva az ágyában ébred, mintha az egész egy rossz álom lett volna. A harmadik sorozat a Vakáción a Mézgacsalád címet kapta, és ez is lett a Mézgacsalád sorozatok legsikeresebb és legismertebb története. A rajzfilm sorozatot 1978-ban készítették el, azonban televíziós sugárzását csak 1980-ban kezdték el a magyar televízióban. A korábbi sorozatokkal ellentétben a Mézgacsalád vakációjáról szóló történet epizódjai egymással szorosan összefüggő részek lettek, amik egy nagy egész történetet meséltek el Mézgáik kalandos nyaralásáról. A történet írója Romhányi József, rendező Nepp József, Ternovszky Béla, vágó Happ Magda, operatőr Cselle László, Henrik Irén, Losonci Árpád, Nagy Csaba, Neményi Mária, Petes Zsolt, Polyák Sándor, Varga György, zeneszerző Deák Tamás. A történet szerint Paula meghívást kap az első sorozatban sokat emlegetett korábbi szerelmétől, Hufnagel Pistitől Ausztráliába, hogy a Mézgacsalád nyugodtan töltse vele a nyarat Sydneyben. A cselekmény konfliktus helyzetét az adja, hogy Pisti, vagyis Steve Hufnagel mindig eltűnik, és a család Máris szomszéd kíséretével próbál a nyomába eredni, így pedig bejárják a félvilágot, hogy rábukkanjanak. A Mézgacsalád Ausztráliában szembesül azzal, hogy Hufnagel Pisti fedezetlen csekkekkel magára vonta a rendőrség figyelmét, ezért elkobozzák Gézáék repülőjegyeit, amivel haza tudnának utazni. Ebből már kiderül, hogy Pisti nem csupán külföldön él, hanem egy nemzetközileg körözött bűnöző, és mellette disszidens, olyan személy, akit egész biztosan keresnek Magyarországon is, ezért szökhetett külföldre. A sorozat pikantériája, hogy pont Ausztrália lett bemutatva első helyszínnek, ami akkoriban a külföldre emigráló, valamint disszidáló magyarok esetében népszerű úti cél volt. Erre is egy igazolás Szamek alakja, akinek a hangja megint csak Alfonzó. Szamek a mogorva viselkedése ellenére Mézgáiknak elárulja, hogy Hufnagel levelet küldött, amiben kéri, hogy a családdal közölje, hogy utazzanak át hozzá az Amerikai Egyesült Államokba, Floridába. Egy teherhajóra szállva potyautasként a déli sarkon kötnek ki tévedésből, ahol norvég kutatók szánják meg őket és adnak nekik ruhát és felszerelést, amivel élelmet szerezhetnek maguknak. A hóviharban megint feltűnik egy ismerős dallam, a Delta című tudományos tévéhíradó műsornak a nyitó dallama. Nem bírom tovább! Egy újabb teherhajóra szállva viszont a hajós kapitány előtt lebuknak, aki kirakja őket egy csendes óceáni lakatlan szigetre. A szigeten Mézgáék eleinte azt hitték, hogy már is meghalt, azonban hamar észbe kapnak, amikor a vulkán kitör, és egy új sziget jön létre a helyén. Onnan eljutnak egy benszülöttekkel teli szigetre külön utakon, ahol már is találkozik a sziget diktátorával, aki elnök királynak hivatja magát, és a környékbeli külföldiek is nevetség tárgyának tartják a fickót. Már is eleinte együttműködik a főnökkel,
majd az orránál fogva vezeti, hogy megléphessen, és kénytelen volt elismerni, hogy mézgáik nélkül nem akar innen egyedül távozni, ezért megpróbálják ellopni az egyik szobrot, amit az érkező turistáknak felajánlva felkéreckednek majd egy jaktra. Azonban a szigeten kitör a lázadás, és a helyiek, mint az elnök király cinkosait, börtönbe vetik őket. Krista macskája miatt egy gazdag család kimenti őket, azonban amikor Dél-Amerikában kikötnek, a milliómos kislányát Krista macskájával, maffiával elrabolja egy helyi bűnszervezet, és váltságdíjat követelnek érte. Mézgáik megpróbálják felkutatni őket, ám végül a helyi maffia tévedésből elrabolja a családot. Itt Dél-Amerikában kiderül, hogy a szervezetben dolgozik egy magyar disszidens is, aki történetesen ugyanolyan bűnöző, mint az összes többi. Hát mi más? Én? Dehogy. Kisdobos vagyok az üdvhadseregben. Máris és Gézáék külön utakon megszöknek, Máris, Géza és Aladár újra fogságba kerülnek, amikor egyértelművé válik, hogy a rendőrfőnök a maffia vezér. Paula és Krista közben a magyar mafiózó segítségével Púpos Billhez utaznak Floridába. Bill terve az, hogy hamis bankjegyeket adnak Pauláéknak, mintha Hufnagel küldött volna pénzt váltságdíjul a szabadulásukhoz. A magyar gangstert pedig arra utasította, hogy az üvegszeműt verje át ezzel az összeggel, és szabadítsa ki vele Gézát és Aladárt. Útközben a magyar gangster viszont megpróbálja halálra gázolni Paulát és Kristát, hogy meglépjen a pénzzel, mert nem akar az üvegszemű kezei között meghalni, és inkább maga akarja elkölteni azt a sok pénzt. A gangster végül szörnyű halált hal autóbalesetben, ahogy a Géza és Aladár által elszabadult kukásautó szemétdarálójába beleesik az ütközéskor. A családtagok újra elkerülik egymást, amikor Géza a milliókat elrejti egy dobozban egy westernfilm forgatási helyszínén, majd Aladárral Indiában kötnek ki egy léggömbbel. Paula és Krista utánuk erednek, és egy Magyarországon tanult indiai férfi segítségével felkutatják őket, akik egy hipnotizőr fakír társaságát élvezik. Közben megérkezik Máris, akit letartóztattak, mert több helyszínen is a hamis pénzzel fizetett, amiből megkapta korábban a részét. Kiderült, hogy Hufnagel adománygyűjtést szervezett értük, de a pénzzel lelépett és helyette hamis bankjegyeket kezdett nyomtatni. A család börtönbe megy, de rövidesen szabadulnak és Afrikában jelentkeznek egy zsoldos csapathoz, hogy a pénzüket megkeresve haza tudjanak utazni Magyarországra. A szervezetről kiderül, hogy egy terrorista kommandó, ami éppen egy békében levő ország polgári repterét akarja lerohanni, ezért mézgáik elaltatják a kommandósokat és éjszaka megszöknek az élelemrakományukkal. Egy vadász segítségével tisztázzák magukat, és a nemzetközi sajtó előtt is lebuktatják a terrorszervezet akcióját, ezáltal pedig ők igencsak megbecsült szereplői lesznek a nemzetközi sajtónak. A vadász Sir Archibald felajánlja, hogy elviszi őket a magánrepülőjén, azonban Paula levelet kap Hufnageltől, hogy olajkútja van egy szaharai oázisban, és menjenek oda, mert gazdagok lehetnek. Gézáék eltérítik a repülőt és leszállnak, Hufnagel pedig ellopja a gépet, ők pedig a sivatagban rekednek. Onnan a vörös félhold menti ki őket, és egy magyar orvos, dr. Monori segít a családnak egy európai hajóra felszállni. Ott a hajó tulajdonos becsempészett heroint a táskájukba, ami miatt Gézáik komoly bajba kerültek, de Aladár időben jelezte a rendőrségnek az esetet. Az út során még egy magyar vámőrrel is találkoznak Franciaországban, aki a származásukra való tekintettel nem foglalkozott jobban a podgyászok átvilágításával. Mézgáik a pénzjutalmat Marseille-ben egy kaszinóban megsokszorozzák, de éjszaka kirabolják őket. Mivel azt hitték, már is lopta meg őket, ezért Párizsba utaznak utána, majd a félreértés tisztázása után a magyar nagykövetségre mennek, ahol megkapva a segítséget végül hazautazhattak, de a külföldi kalandjaik jó részét kikotyogva a reptéren a hatóságok előtt újra bajba kerültek, és 3 napig fogságban tartották őket. Hufnagel addigra már régen kirabolta a lakásukat. Ha jól megfigyeljük a történetet, a cselekményben többször is találkoznak mézgáik magyarokkal külföldön, akik szinte mind negatív szereplők, vagy ha közvetlenül nem is érintettek abban, hogy a család pórul jár, mégis a segítségük egyértelműen hozzájárul ahhoz, hogy bajba kerüljenek. Ha átfogóan akarjuk nézni a Kádár korszakban megjelent 3 sorozatot, akkor további érdekes dolgokra lehetünk figyelmesek. A Mézga család tagjai egy 7. kerületi fiktív utcában laknak. Sokszor Kökörcsíny utcaként hivatkoznak rá, ami egyébként Ökörcsíny utca, és a Rózsák tere környékén helyezkedik el. A kis egzisztenciával rendelkező családok negyedében lehetett ez az utca, amit az akkori pesti utcanyelvben Chicagónak hívtak. Romhányi később önéletrajzában írt Mézga Gézáról, amiben kiderül, hogy Géza esetében a példaképe a 2 világháború közt nagyon népszerű Kabos Gyula színművész volt. A gúnyos, ám szeretetteljes, csetlőbotló, kissé szerencsétlen figura, aki küzd az elemekkel.
Rezovics Pauláról már a nevéből sejthető, hogy egy gentry családnak a tagja, Mézga Géza pedig a nagyra vágyó kispolgári család sarja, aki nem igazán tud a kádári társadalomban kiemelkedően szerepelni. Tehát önmagában a család bemutatása nem egy ideális família ahhoz, hogy mintaállampolgárokként lehessen velük példálózni a magyar televízióban. Pontosan ezekkel a kis simliskedésekkel, ügyeskedésekkel váltak nagyon népszerű és szerethető alakjaivá nagyon sok magyar ember gyermekkorának. A Mézga család ezért is talán inkább ellenpéldaként, antitézisként állja meg a helyét a Kádár korszakban. A család sem időben, sem térben nem képes helytállni, rendre mindennel pórul járnak, és még a hatóságok is fogják a fejüket, ha találkoznak velük. Az első két sorozat szándékosan tért el annyira a valóságtól, hogy a káröröm érzése mellett Mézgáék a jelen problémáit tudományos fantasztikummal próbálták megoldani. A Vakáción a Mézga család ezzel szemben egy valós térben játszódik, de szándékosan az akkori magyar társadalom által nem ismert helyszínein, valamennyi felbukkanó szereplő pedig itt nem eleve jó vagy rossz tulajdonságokkal rendelkezik, hanem mindig az adott szituáció, az adott helyzet alakítja ki, hogy ők mégis mennyire cselekszenek jót vagy éppen rosszat. Máris szomszéd például hol segítőkész, és a család mellett marad, hol pedig egyszerűen a gyűlölet határáig jutva próbál megszabadulni tőlük. A cselekmény középpontjában állandóan az anyagiasság van, ami alapvetően mérgezte az 1970-es, 80-as években a Kádár korszak Magyarországának társadalmát, és ez olykor tönkre tudta tenni még a legalapvetőbb emberi kapcsolatokat is. A Vakáción a Mézga családban végig csak annak hamis illúzióját üldözik, hogy Paula egykori szerelme dúsgazdag, és ő ezzel-azzal meg akarja őket ajándékozni. És hiába dőlnek be minden ócska aljasságnak, újra és újra esélyt adnak Hufnagelnek azután, hogy sorra derül ki róla minden szélhámosság. Mézgáék Márissal érdekviszonyt tartanak fenn, főleg azért, mivel Géza, mint családfő nemhogy a családjának nem tudja megteremteni a szükséges biztonságot, de még a saját fejére is bajt tud hozni. Erőteljesen jelen van az idegenben szakadt magyarokról kialakított mítosz, miszerint aki odakinnél külföldön, az valószínűleg nem egyenes ember, valószínűleg valami rosszat akar, vagy valamibe belekeveredett. Ezeket a sztereotíp jegyeket látjuk szinte minden külhoni magyaron a sorozatban. Szamek ápolatlan külsejű figura, aki elárulta, hogy Hufnagel csendes társa volt a cégben, amíg az le nem lépett. Szamekről annyit tudni, hogy a Práter utcában lakott Budapesten, ami a 8. kerületben van, a város akkori nem túl népszerű részében, mert hát akkoriban sok kétes alak megfordult ott. A cápának költözött magyar férfi is hasonlóan ápolatlan, és azt mondta magáról, hogy 20 éve még apáca volt Mária Nosztrán. Ez egy szleng kifejezés arra, hogy a cápa úr korábban börtönben ült. A magyar maffiózó Dél-Amerikában azzal poénkodott, hogy Váci cellatársai 10. Priusnak hívták, mert pápán született, vagyis ő is rab volt. Dr. Monoriról kiderül Afrikában, hogy a felesége elől disszidált az országból, mert már nem bírt vele lenni. Marseille-ben a magyar vámtiszt kijelenti, hogy ő sem a főkapun átjött be Franciaországba, pontosan ezért is engedi át Mézgáékat komolyabb ellenőrzés nélkül. Vagyis a rajzfilmsorozat azt a burkolt üzenetet közvetítette, miszerint minden külföldre menekült magyar bűnöző, és ha egyszer átléped az országhatárt, onnantól a morális határaidat is átléped, letérsz a helyes útról. A nyugati világhoz tartozó vagyonosodásról pedig két folyamatot mutat be a történet. Ha valaki vagyonos, akkor azt tisztességtelen úton szerezte, vagy pedig az egész csak egy átverés, puszta illúzió, nincsenek milliók. Vagyis a Vakáción a Mézga családnak mintha lenne egy halk propaganda üzenete a disszidálásról, az emigrációról, ugyanakkor elismerésre méltatja a nyugati világ látszólag semmittevő, gyarapodó világát abban a tekintetben, hogy habár a kádári Magyarország attól az életszínvonaltól jócskán el van maradva, mégis tisztességesen tartja szegénységben a lakosságot, vagyis ha úgy tetszik, nem kell ahhoz külföldre menned, hogy szépet láss, és itthon még nem is esik bajod tőle. A sorozat trilógia konkrétan olyannyira nagy népszerűségnek örvendett a rendszerváltást követő években is, hogy a Pannonia Filmstúdió a nosztalgiára építve kísérletet tett 2005-ben egy 4. sorozat elkészítésére, ugyanolyan hagyományos, rajzolt technikával, mint ahogyan a korábbi részeket alkották. Nepp József és Ternovszky Béla kísérletet tett ennek a történetnek a megvalósítására, mivel a teljes sorozat elkészítése lehetetlennek látszott, hiszen a hagyományos rajzolási technika miatt 250 millió forintból összesen csak 2 rész készült el, amik 10 percnél rövidebbek lettek. Az első részt egy színházvetítésen bemutatták, de forgalmazására nem került sor. Nektek van kedvenc jelenetetek a Mézga családtól? Írjátok meg hozzá szólásban.
Ha tetszett ez a videó, akkor pedig kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövess el minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuper köszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!